Köszönöm a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt országgyűlés, kövesd a csodaszarvast. Ezzel a jelmondattal hívja életre a Mi Hazánk mozgalom a hagyományos piacokat megidéző vásárát, melynek elsődleges célja elvinni az ország minden szegletébe a minőségi magyar árukat, termékeket. A tettek mezejére lépünk tehát e tekintetben is, és a következő hónapokban, minden hónapban, minden vármegyében megszervezzük a hazai vásár elnevezésű rendezvénysorozatunkat. Hogy miért is van erre szükség, nevezetesen arra, hogy a helyi termelőket összekössük a fogyasztókkal, hogyha megnézzük, hogy Magyarországon az összlakosság nagyságrendileg mekkora összeget fordít élelmiszerre évente, és ebből mennyi marad az adott térségben, akkor sajnos rendkívül lesújtó képet kapunk. Önöknek az elmúlt 14 évben kétharmados felhatalmazással bőven lett volna lehetőségük arra, hogy változtassanak azon, hogy az adott térségből az élelmiszerre fordított összegek 90%-a több billió forint, nem tévedés, több billió forint elvándorol, nem marad a helyi gazdaságban, ezáltal nem az ott élő embereket segíti, hanem a multinacionális cégeket. Hogyha megnézzük azt, hogy a magyar lakosságnak mekkora a száma, mekkora az élelmiszerre fordított éves összeg, illetve a térségi és nem térségi élelmiszer szolgáltatók arányát összevetjük, akkor különböző becsléseket találunk erre vonatkozóan. Az Euromonitor és a KSH is adott közzé erre vonatkozó számokat, és ez alapján azt mondhatjuk, hogy évente az a nagyságrend, amiről beszélünk, az 4500 és 6000 milliárd forint között van, és ennek a 90%-a külföldi zsebekbe vándorol. Holott rendkívül jó példa előttünk a két világháború között megszervezett hangyaszövetkezet, amelynek vezérigazgatójának emlékiratai meg is jelentek nemrégiben, Szakács Árpád kiadásában, az Önellátás túlélés címet viseli Almási Balog elemérnek a példája, illetve iratai. A kormánynak lett volna lehetősége, hogy beavatkozzon, és vett tisztán politikai akaratnak a kérdése lett volna önök részéről is, hogy a Mi Hazánkéhoz hasonló kezdődés tegyenek, ugyanakkor önök ezt elmulasztották. De a jó minőségű élelmiszerhez való hozzájutás a 21. században nem csak gazdaságpolitikai kérdés, hanem egyre inkább látjuk, hogy mi történik a világban, így nyugodtan kijelenthetjük, hogy nemzetbiztonsági kérdés is, nem mellesleg pedig egészségügyi kérdés is. Ráadásul ezzel a modellel csökkenteni tudnánk a vidék elnéptelenedését, perspektívát tudnánk nyújtani az ott élő fiataloknak, jövőképet mutatni nekik, ezáltal megállítani az elvándorlást is. Az első alkalomra most vasárnap fog sor kerülni Csongrád városában. Reggel 8 órától várunk mindenkit a Szent Háromság téren, és ezúton köszönöm azt a csatlakozó civileknek, illetve árusoknak, akikből több mint 100 van, tehát több mint 100 helyi árus jelentkezett és csatlakozott a Mi Hazánk kezdeményezéséhez, így együtt tudjuk remélhetőleg elindítani az új hangyaszövetkezetet is Magyarországon. Külön szeretném kiemelni Zacsek Gyula volt országgyűlési képviselőnek, hogy vállalta a hazai vásár fővédnökségét. Ő volt az, aki 1990-ben az MDF piacokat megalapította. De nem csak vásárlási lehetőségeket kínálunk, hanem az ismeretterjesztésre is nagy hangsúlyt fektetünk. Így beszélgetést hallgathatnak meg Palic Ildikóval, a Kosár Közösség országos hálózatának alapítójával, és Kis Zoltánnal is, a Béter Közösség alapítójával, de velünk lesz Balogh Péter, gazdálkodó geográfus is, a vízválasztó civil mozgalomnak a vezetője. Természetesen nem feledkezünk meg a családokról sem, így kulturális programokkal, amelyek a népi kultúrából merítenek, és gyermekprogramokkal is készülünk. A Mi Hazánk mozgalom a tettek mezejére lép tehát e tekintetben is. Útjára indítjuk a magyar önellátás új korszakát a hazai vásárok megszervezésével, és azt várjuk, azokat várjuk, akik együtt önellátó Magyarországot szeretnének teremteni velünk. Az a jelmondatunk ugyanis, hogy biztonságot és egészséget adjunk át a gyermekeinknek. Köszönöm a figyelmüket!